Pontosan ma, ezelőtt 7 éve, hogy megcsókoltál. Ugyanígy néztünk egymásra, mint most. Akkor még nem gondoltam, hogy ez a nap el fog jönni, de életem legjobb döntése volt, hogy veled indultam el a nagybetűs életbe. El sem hiszed, hogy mennyire hálás vagyok az égnek, hogy 7 évvel ezelőtt csupán egyetlen egy ponttal de lecsúsztál arról, hogy felvegyenek egy másik egyetemre. Akkor lehet, hogy az útjaink sosem keresztezik egymást. Így viszont most itt állhatok veled, azzal a nővel, akivel együtt váltam felnőtté, aki lelkitársam volt, aki mellett megtanultam, mit is jelent feltétel nélkül szeretni valakit, akiről elmondhatom, hogy számomra tökéletes. Ígérem, hogy a továbbiakban is tisztellek, és feltétel nélkül szeretlek, és ezt kimutatom életem hátralévő részében. Ígérem, hogy a legnagyobb támaszod leszek, a kezedet fogva jó és rossz időkben. Ígérem, hogy jó anyukája leszek a jövendőbeli gyermekeinknek, és ha majd őszek és öregek leszünk, és visszanézünk az együtt töltött évekre, nem lesznek csak szép emlékeid. Fogadom, hogy mától is ugyanúgy szeretni és tisztelni foglak, ahogy eddig tettem. Fogadom, hogy ezek után is támogatlak mindenben, amit eltervezel, még ha nem is értek vele teljesen egyet. Fogadom, hogy amikor eljön az idő, a mi gyerekünknek lesz a legeslegjobb apukája. Szeretlek, Cilla. There's a question ages old.